sportosat. Híradónk vendége Bíró Szabolcs, az Újpest egykori kapusa, a Dabas FC kapus edzője. Szervusz, üdvözlöm a kedves nézőket! Ezt azért tettem gyorsan most hozzá, mert egy pár alkalommal sajnos ugye nem volt csapatod. Hát szerencsére elég rövid ideig. De most végre megint. Most van. Mennyi ideig nem volt csapatod? Hát, hogyha a hivatalos verziót nézzük, akkor ugye június 30-án járt le a szerződésem Csákváron, és durván augusztus elején, tehát ilyen 8-e, 10-e körül kerültem ki Dabasra. Tehát egy hónapig. Izgultál egyébként? Ilyenkor hogy élitek meg ti edzők, hogy most éppen nincs csapatotok? Hát nyilván nem egy kellemes érzés. Hát izgulni nem izgultam, mert hát ugye az benne van ebbe a szakmába, hogy előfordulhatnak ilyen helyzetek. Inkább itt ugye mindig a feldolgozása az eljövetelnek, az attól függően, hogy az hogyan történik, meg vérmérséklet szerint. Tehát inkább ennek a úgymond túlélése vagy... Anyagilag mennyire nehéz túlélni ezt? Mennyire tudtok aktív edzőként úgy félretenni, hogy ha jön egy ilyen holt időszak, akkor is legyen mihez hozzányúlni. Ne kelljen azt hallani az asszonyt, hogy menjél dolgozni, és menjél a Tescohoz például árukiszállítónak, mint hogy van olyan ferencvárosi játékos volt edző is, aki most ezt csinálja. Nézd, ez szerintem erősen függ attól, hogy ki milyen klubnál van, ki mennyire, hogyan van megfizetve. Nyilván vannak kiemelkedő, ezen a szinten kiemelkedő jövedelmek, meg hát nagyban függ attól, hogy ki hogy éli az életét, hogy... Te meddig bírtad volna ki csapat nélkül? Már így anyagilag? Hogy, igen. Hogyha semmilyen bevétel, nincs honnan? Hát, szerintem egy másfél-két évig biztos. De hát akkor nyilván egy óvatosabb, még ennél is óvatosabb életvitellel, de azért az... Mondjuk lehet, hogy a vége az már szűkös lett volna, ha nincs bevétel, de hát ezért kell egy kicsit előre gondolkodni. Most akkor nyugalom van a lelkedben, tehát van csapatod, van munkád, igen, van feladatod, igen. Mert az sem mindegy, hogy most csak úgy vagy a világban, vagy van konkrét feladatod, gondolom én. Igen, hát ilyen szempontból egyébként sem vagyok egy nagyon ideges típus, nem is voltam, de nyilván így sokkal jobb, mint mondjuk otthon ülni és mondjuk edzés videókat nézni, vagy bármi mással foglalkozni. Még azt is mondhatnám, hogy talán jól is jött ez az egy hónap úgymond pihenő, mert azért elég hosszú ideje nem volt lehetőség úgymond pihenni, de az tény és való, hogy nyilván annak a tudatában, hogy akkor még nem volt konkrét csapat, mondjuk beszélek itt ilyen július végéről, azért már egy kicsit nekem is úgy mehetnékem volt, hogy pályára edzést tartani a srácok közé. Sokat voltál közé. Otthon már, nem bírtad az asszony közelségét, tudom. De az hál' Istennek remekül működik. Remek, minden jól van. Tegnap volt egy Ferencváros-Újpest mérkőzés. Igen. Mi a te véleményed erről a 3-1-es Ferencváros győzelemről? Hát nyilván, ha abból indulunk ki, ugye, amit általában szoktak mondani, hogy összehasonlítják per pillanat a két klub anyagi és egyéb lehetőségeit, akkor tulajdonképpen ez egy elfogadható vereség, ha lehet ilyet mondani, de ezt én se szeretem. De azt mondom, hogy ha a meccset nézzük, akkor ott az első félidő az hozta, amit tulajdonképpen előre megjósoltak. Ott igazából nem is értettem, nekem olyan zavarodottnak tűnt az Újpest, tehát olyan kicsit káoszosan játszottak, nem igazán találták a helyüket. Ugye történt a kiállítás, és akkor hát mindenki nyilván azt várta, főleg ugye a Fradi érzelműek, hogy akkor itt most Armageddon következik. És a második félidőben pedig egy olyan gyökeres változás állt be az Újpest játékában, nem tudom, hogy mi történhetett a szünetben, mert nyilván nagy csodák nem hangzanak el, tehát most azt nem feltételezem, hogy valami csoda taktika előkerült a kalapból, vagy lehet, hogy felszívódott a kávé, vagy a második fél időre, és ott viszont én azt mondom, hogy nagyon vastagon benne volt a meglepetés, mert teljesen a végéig szoros volt. Én még azt sem mondanám, hogy a Fradi visszavett, vagy könnyen, vagy
úgyhogy szokták mondani, hogy most akkor rápihennek a kupameccsre. Hát én azt gondolom, hogy van ez az örök sztereotípia, hogy minden csapat annyit játszik, amennyit a másik enged neki, de szerintem a második félidő alapján abszolút megérdemelte volna az Újpest minimum az X-et. Amúgy neked tetszett a mérkőzés? Színvonala milyen volt? A második félidő az határozottan vállalható volt minden szinten. Hát az elsőre azért mondom, hogy nem tetszett annyira, mert ugye ott a játék is nem volt túl biztató. Ma rendkívül szerencsés helyzetben voltam a adással kapcsolatban, mert előbb norvégokkal, majd utána hollandokkal beszélgettem. Mindenki kint volt a mérkőzésen, a norvég srácok, például tök mag miatt közeli kapcsolatban voltak, hogy jól ismerték, azért mentek ki a Ferencváros Újpest meccsre, hollandok meg imádják a futballt, kimentek. Három dolgot jegyeztek meg a hollandok a mérkőzések kapcsolatban, hogy unalmas mérkőzés volt, hogy a szurkolók nagyon jók voltak, és azt kérdezték harmadikként meg, hogy a játékvezető most direkt csalt el a meccset? A kiállításra gondolva. Tehát bennük ennyi maradt meg a mérkőzések kapcsolatban, tehát hogy unalmas, jók a szurkolók, és a játékvezetői ítélet. Hát nézd most, ha a hollandokról beszélünk, nem tudom, hogy ők hova valók, vagy milyen meccsekre szoktak kijárni. Nyilván most, hogyha beszélünk egy Ajax, Eindhoven, Feyenoord meccsekről, akkor lehet, hogy... El vannak kényed. Jó, de hát ez is a legmagasabb osztály, az NB1-ről beszélünk, és a derbiről ezért mentek ki. Tehát ők azt várták, hogy itt lesz egy futball, de... Jöjjenek még ki több meccsre, és akkor lőjék be, hogy ez a magyar NB1, az meg a holland első osztály. Hát a kiállítást, igen, szóval mióta van ez a videós rendszer, most mondhatnám azt, hogy az én időmben, vagy kicsit régebben ez maximum lehet adtak volna egy szabadrugást. Most nyilván tudom, most azt mondja a szabálykönyv, hogy amit mond, és főleg kivideózva azt lehetett mondani, ugye kedvenc mondat a játékvezetőknek, hogy volt kontakt. Volt. Ennyi. Ez igaz, de attól még nem kell meghalni ott azonnal. Tehát ilyen most már több van, sőt, én pont a múltkor beszélgettünk erről baráti körbe, és mondtam, hogy egyébként nem rossz ez a videórendszer, főleg amikor ilyen leseket, meg komolyabb dolgokat bírálnak el, bár hozzáteszem, azt nem értem, hogy miért tart 3-4 percig, amikor gyakorlatilag a tévén azonnal lehet látni, de mindegy, ez legyen az Igen. ő dolguk. Hanem itt visszatérve az előzőre, hogy nekem az a félelmem egy kicsit ezzel, hogy miután most már mindenki tudja, hogy minden ilyen jelenetet ki fognak videózni, azonnal minden játékos dűlborul, és jön ez az eredeti mondat, hogy volt kontakt. Ezek a rálépnek a lábára, Igen. és akkor az azonnal sárga, piros. Igen. Csak az érdekes, hogy ez a hollandok részéről, és a Róna utcai töltőállomás egyik kis főnöke, Ákos, szintén ezt hozta szóba, csak ugye tudja a történéseket, azt mondja, miért kellett, tényleg kellett egy jóval erősebb anyagi helyzetben lévő klubot így támogatni? Tehát ő nem is újpesti szurkoló, nem is Ferencváros szurkoló, tehát nincs köze egyik csapathoz, csak pusztán neki, mint tényleg egy semleges nézőnek rögtön ez jutott az eszébe, mert annyira nem volt egyértelmű ez, hogy most kiállítást kellene adni, erre gondoltak, hogy miért kellett ennyire segíteni, az amúgy is... Ezt most komolyan mondom, hogy nem gondolnám, hogy itt segítség lett volna. Itt inkább én úgy látom, és talán még a aktív játékos pályafutásomból is, bár más stílusú játékvezetők voltak akkor, az a baj, hogy tehát semmilyen tolerancia nincs bennünk, hanem azonnal a könyv szerint cselekednek, ami le van írva. Mert lehet, hogy így vannak elengedve, ezt várják de, tőlük, tehát, hogy nem csak tudom, az a jó. Azt nem tudom, mert nyilván nem vagyok bent ilyen játékvezetői üléseken, de tehát a kommunikációt hallom én is a pálya mellől, mint edző. Nyilván most már van negyedik, ötödik, hatodik, mindenféle játékvezető van. Ugye ott van NB1-es, NB2-es meccseken a headset náluk,
És azért lehet hallani, hogy miket kommunikálnak egymással, néha tényleg megdöbbentő. Tehát nem erős ez a szó, tehát néha megdöbbentő. A másik meg, ami szerintem még ilyen szempontból gond lehet, ugye egy az, hogy mereven követik a szabálykönyvet, mert gondolom félnek tőle, hogy retorziók uh-huh. lesznek, hogy szerintem ez a játékvezetői garnitúra most a toptól akármeddig mehetünk lefelé, szerintem már nem is nagyon játszottak komolyabb szinten. Uh-huh. Tehát a komoly szintet azt most én úgy húznám meg, hogy akár még ilyen NB3-as szinten, uh-huh. és az látszik nagyon-nagyon sok döntésükön, hogy nem látják a játékot. Ahogy ugye a focistáknak mondják, hogy olvasd a játékot, igen. Ezt nekik is meg kéne tenni, mert nem minden szabálytalanság olyan szabálytalanság, ugye most nagyon utaznak ezekre a könyöklésekre, hát nagyon sok szituációban én is azt mondom, hogy de hova tegye a kezét? Tehát eszeágában nem volt ütni, csak mondjuk a másik véletlenül belefejlett a könyökébe. Ez most is volt nem olyan régen valamelyik meccsen, hogy tisztán látszott, hogy abszolút a támadó fejelt bele a védő könyökébe, de egy tök vétlen szituáció, és kiállították. Tehát én itt látom inkább a problémát, hogy nincs meg az a klasszikus játékos múltjuk, és nem olvassák a játékot. Vagy rosszul olvassák emiatt. Hát ők úgy olvassák, amit látnak első blikre. Igen. Ferencvárosnál maradjunk még egy picit, jó? Maradjunk. Már csak azért is, mert barcikai vagy. Igen. Vécsei Bálint. Újra bekerült a válogatottba, legalábbis a bőkeretbe, ugye Marossi kihirdette. Volt már válogatott 7 évvel ezelőtt a Vécsei Bálint. Mit szólsz hozzá? Hát én... Azért érdekes az ő beválogatottsága, ha érdekes lehet egyáltalán, hogy ő korábban Ferencvárosnál nem játszott. Csak most, hogy jött az osztrák edző, most került előtérbe, most játszatják. Csak hogy ez a pár meccs, ez elég ahhoz, hogy most valóban kiderüljön valakiről, hogy mit tud, mennyire jó, vagy sem? Hát én igazából így konkrétan nem ismerem őt, a játékos pályafutását sem mondhatnám, hogy követtem, de most például a legutóbbi, meg nem mondom melyik meccsét, hanem nem is azt mondom, hogy végignéztem a Fradinak, ahol ő végigjátszott, igen. És én nekem kimondottan tetszett a játéka. Most nyilván, amit te is mondasz, hogy 2-3 úgymond jó vagy sikeresebb meccs után kapni ismét egy válogatott meghívót, azt nem tudom, hogy jó vagy nem jó. Az is lehet, hogy éppen egy olyan hiányposztra hívta be a kapitány, ami neki szükséges, ha más nem, úgymond egy biztonsági tartaléknak, hogy legyen ott, hogyha ha valami probléma van, mert hát ugye most mindenki azért, vagy a Covid miatt próbál így rátartásokkal keretet hirdetni. Hát én szurkolok neki, hogy ha oda kerül, akkor sikerüljön egy jó produkció. Csak azért kérdéses ez, hogy ennyi meccs után, mert itt a Szoboszlai. Ugye most mindenki most már a Rosszit támadja, hogy miért csinálta ezt a Szoboszlaival, miért játszatta, stb. Nem kellett volna, hiszen 8 hónapot kihagyott, korai volt, most ezzel Szoboszlait úgymond tönkretette. Most szegény kapitány, most támadják emiatt, kétségtelen Szoboszlai volt a leggyengébb a válogatottban. Épp ezért kérdezem, tettem fel így a kérdés, hogy pár tétmeccsel a lábában érdemes-e bárkit is így egy ilyen sorsdöntő, mert most az albánok ellen sorsdöntő lesz. Ha most ha x-elünk, akkor végleg elszállt minden remény, hogy VB pótselejtezőt játszhassunk. Lássuk, közönség nélkül leszünk. Igen. Hát nézd, 8 hónap az nem kis idő, bármilyen tekintetben, főleg nem egy sportoló életébe, ami ráadásul ugye abszolút kimaradt, tehát nem az volt, hogy 8 hónapig edzegetett, hanem vissza kellett jönnie egy elég komoly sérülésből. Hát hogy bírálják a kapitányt, előtte meg azért bírálták, hogy mikor rakja már vissza. Tehát én azt gondolom, hogy egy ilyen pozícióba hozni kell egy döntést, ő meghozta ezt a döntést, sajnos ez most mondhatni nem jól sült el, bízunk benne, hogy annyira visszajön a játékba a Dominik, hogy innentől kezdve a régi formájába tud játszani, bár ugye most hétvégén nem játszott megint, azt nem tudom, mi volt az okát, reméljük, hogy nem azért, mert megint megsérült, de hát meglátjuk.
most igazából ugye a Szalai sem fog játszani, igen, tehát nincs könnyű helyzetben a kapitány. Én azt gondolom, hogy játszatni fogja most is. Uh-huh. Vécsei Bálintban sok van egyébként, sok lehet még? Tehát egy válogatottság szempontjából be tud esetleg érni, futni, hogy hosszan sokáig meghatározó tagja legyen a szűkebb labdarúgó válogatottnak? Nem tudom, igazából ehhez jobban kellene őt ismernem, a heti napi munkáját is. Amit látok tőle most per pillanat, az nekem biztatónak tűnik. Nyilván ehhez az is kell, hogy folyamatosan kapja a lehetőséget a Fradiba. Most ugye jönnek azért a kupameccsek, nekik is elég sűrűn, igen, tehát nemzetközileg is megkapja azt a terhelést, ami nem egy magyar bajnokság, és most nem lenézve a magyar bajnokságot, de azért egy Betis, azért az egy más kávéház lesz. Én mondom, én szorítok neki, hogy sikerüljön, mert igazából amit most mutat, az szerintem nagyon biztató. Meglátjuk majd, mi lesz. Gondolom, te győzelmet vársz az albánok ellen. Hát ez természetes. Számít az, hogy üres lesz a stadion? Szerintem biztos, hogy nagyon számít. Mindenhol számít. Tehát ebbe lehet esetleg kapaszkodni, csak ezért lehet döntetlen, mert hogy hiányzott a 60 ezer szurkoló? Hát kapaszkodni lehet, de nem illik. Hát ez most egy olyan meccs, hogy itt aztán teljesen mindegy, hogy most a Puskás üresen, vagy kint a réten nézők előtt, itt ezt be kell húzni. Mondhatnám azt, hogy teljesen mindegy, hogy egy aprócska kis csúnya góllal, vagy sokkal, de nyilván rengeteget számít az, hogy vannak kint szurkolók. Tehát ez most ugye itt a Fradi Újpest apropóján is azért látszott, hogy más egy ilyen stadionba játszani, még akkor is, ha most túlnyomó részt ugye a fradisták voltak többségbe, de azért látszott, meg hallatszott az Újpest szurkolók hangja is, és azért ez teljesen más. Itt nem is beszélve arról, hogy ugye ilyenkor az ember visszagondol a saját maga derbijeire, hát az még egy kicsit másképp nézett ki szurkolóilag is. Hányszor védtél a Fradi ellen? Nem tudom, egyszer összeszámoltam már kíváncsiságból, hát szerintem egy 7-8-szor biztos. De nem tudnám most pontosan így kapásból megmondani. Arra külön kellett készülnöd? Lelkileg? Persze ilyenkor lehetne nagy szavakat mondani, de én úgy külön nem. Nyilván a meccs, főleg kapus szempontból, tehát én azt szoktam mondani, hogy a lövést a megyei egybe is meg kell fogni, meg adott szituációban az ülői úton is, nyilván nem mindegy, hogy ki áll veled szembe. Úgy külön, hogy a Fradi, én nem készültem soha mindegyik. Nem is stresszelt téged akkor? Hát, figyelj, mint mondtam, nem voltam soha egy idegbeteg típus. Inkább egy ilyen felfokozott hangulat volt a szurkolók miatt, mert mint mondtam, az Újpest szurkolók főleg abban az időben rengetegen kijártak, és nem csak Fradi meccsre, hanem bármilyen meccsre, és irtózatosan jó hangulatot csináltak, amit például tegnap is láttunk. Na most azt meg kellett szorozni egy olyan 10-15-tel, és akkor még ugye nem volt tiltva a pirotechnikai eszköz, különböző, hát félelmetes hangulatot tudtak csinálni, akár az ülői úton, hát a Megyerin meg nem is beszélve. Az Újpest vajon tudja majd folytatni a másik fél egy bemutatott játékát? Hát én következő fordulókban. Benne. Nagyon bízom benne, hogy végre elindulnak ezen az úton, és nyilván nehéz egy ilyen viszonylag rossz kezdés után elhinni, hogy tudnak így futballozni, de erre meg azt szoktam mondani, nyilván ez is ilyen nagyon közhelyes, hogy amit egyszer meg tudsz csinálni, azt azért többször is meg tudod csinálni. Nyilván ebből kell meríteni. Át kell beszélni, ki kell értékelni, hogy az első fél időben mi volt az, ami nem úgy ült, miért nem úgy ült, és a második fél időre kell szerintem alapozni, és hát el kell most már indulni fölfelé. Panait megviselte a 11-es? Hát minden kapus szerintem megvisel, főleg ha ő okozza a 11-est. Na ez most megint egy olyan helyzet, amiről beszélgettünk a videó kapcsán, hogy igen, tehát itt is lehet azt mondani, hogy
volt kontakt. De én erre azt mondom, hogy azért az nem olyan kontakt volt már, ami 11-est ért volna. Nyilván a másik oldal megmondhatja, hogy de elütötte. Tehát ez ilyen rókafogtacsuk, hogy mindenki magyarázza a saját bizonyítványát. Kapus edzői szemmel nézve, hol hibázott esetleg az Újpest kapusa, ha hibázott? A tegnapi meccsen? Igen, most a büntető helyzetnél. Hát, ugye most így utólag lehetne azt mondani, meg most, hogyha kivetítenénk, megállítanánk, hogy már kicsit kifelé tolta a csatár, és akkor esetleg megállhatott volna, nem vetődik oda, de ezt én, mint volt kapus, tudom, hogy sokszor ilyenkor elviszi az embert a lendület, meg úgy érzi, hogy meg tudja szerezni a labdát, vagy el tudja ütni. Nyilván a csatár, ha van annyira rutinos, meg sérós, akkor ott hagyja a lábát, vagy belerúg a kezedbe, és akkor jön ugyanez a vita, hogy most akkor kikit. Hát így én nem tudnám okolni ezért. Lehet, hogyha hoz egy másik döntést, akkor nincs 11-es, de így utólag ezen most így meditálni már. Amúgy érdemes utólag ezeken a szituációkon meditálni egy kapusnak, vagy jobb ezeken túlépni? Nem, hát mindenféleképp beszélni kell róla, csak én azt gondolom, hogy nem kell túllihegni. Tehát meg kell beszélni, hogy mi történt, ő mit érzett ott belülről, én vagy az edző, igen, mit ez egy fontos kívülről. Dolog, hogy ő mit érzett ott akkor belülről, és abszolút, ez alapján lehet továbbvinni a beszélgetést. Azért mondom, hogy szokott olyan lenni, mikor ilyen úgymond külsősök vagy kívülállók, akik úgy annyira nem álltak még kapuba, azt mondják egy gólra, hogy úristen, ekkora potyagól. Én meg mondjuk, mint kapusedző, tudom, hogy ez nem az. Viszont van a fordítottja is, amikor azt mondják, hogy hú, mekkora gólt rúgott valaki. Én meg azt mondom, hogy hát védhető lett volna egy másfajta. Igen. Tehát ezeket érdemes átbeszélni. Most már ugye a videótechnika is olyan fejlett, hogy meg lehet mutatni, de én sosem voltam olyan, hogy ezt most túllihegjük, meg 3 napig elemezzük. Átbeszéljük egyszer. Az a legjobb egyébként szerintem, hogy amikor az első edzésen, vagy amikor beszélünk erről, és hogyha az ember megkérdezi a kapusát, és ő mondja, akkor meg nincs is miről beszélni, igen, hiszen tudja. Zárásként, ugye most az NB3-ban vagy kapusedző, előtt, hogy az NB2-ben voltál érintett a Csákvár révén. Csákvár jelenleg a 17., tehát eléggé hátul van. Na most nem is ő az érdekes. Győr megverte a Vasast. Igen. Vasasos már évek óta próbál visszakapaszkodni az NB1-be, visszajutni. Vissza fog most jutni? Hogy látod most? Hát ugye erről beszéltünk már, hogy papíron 2-3 csapat, aki úgy keretileg azt mondják rá, hogy sanszos a visszajutásra, köztük ugye a Vasas, Diósgyőr, de azt is tudjuk, hogy nagyon-nagyon nehéz visszajutni. És a Győr? Hát elvileg... Szóval sorolnád? Hát én most per pillanat ilyen 3-5 körülbelül, aztán itt megtörténhet minden és az ellenkezője is. De most nagyon érdekes lett az NB2. Mert például kimondta volna ugye meg, hogy a Haladás fogja vezetni az NB2-t. Igen. Annak ellenére, hogy nincs rossz kerete, de ha összehasonlítjuk a két úgymond top NB2-es csapattal, akkor azért messze van tőle. És a második fejtő helyen meg egy Kecskemét. Így van. Ha nem régen még az NB3-ba rúgta a bőr. Tehát igen, azért mondom, elég érdekes lett, átírta a történetet. Igen, hát nagyon sok meccs van még, az igaz. Nagyon sok minden történhet. Ugye tudjuk, itt a különböző külső körülmények átírhatnak sok mindent. Remélem, hogy most már ebbe az évben nem fognak. De... hát, hogy vissza fogja a Vasas kerülni, illene nekik. Én azt gondolom, hogy ilyen kerettel, ilyen büdzsével, ilyen infrastruktúrával, ilyen háttérrel nem lehetne más. Hát, hogy ez így lesz-e, azt majd májusban meglátjuk. Dabos FC-ben mi a célkitűzés? Hát igazából én azt gondolom, hogy egy minél jobb szereplés. Nem akartok az NB2-be feljutni. Nem tudok róla, hogy meg lett ilyen cél fogalmazva. Én azt gondolom, hogyha így stabilan az első ilyen 6,
hat körül tudunk lenni. De az most, abszolválható. Szerintem abszolút, bár ugye mondom, hogy körülbelül egy hónapja vagyok kint, és azért most eltelt már azért pár mérkőzés, hogy így látom a keret erősségét. Szerintem abszolút fogható ez a hatodik helytől fölfelé. Meddig szól a szerződésed? Határozatlan idejű. Tehát, hogy jön egy jobb ajánlat, tehát értem ezzel alatt magasabb osztályról, akkor? Hát elvileg szerintem akkor leülünk és megbeszéljük, és ez fordítva is igaz, hogyha... Ha megkérnek, hogy sétalégzés, akkor leülünk és megbeszéljük. Köszönöm szépen, hogy itt voltál. Én köszönöm a lehetőséget. További sportosat.